Úgy érzed, a félelmeid visszafognak az életedben? Úgy érzed, nem tudod megélni azt a csodát, ami te vagy? Zsac vagyok, és én is így éreztem. Volt idő, amikor rettegtem a nyilvános szerepléstől. Volt idő, amikor féltem, hogy valaha megismerhetek egy nőt. És volt idő, amikor attól féltem, hogy semmilyen sportteljesítményre nem leszek képes. Mára viszont több 1000 fő előtt szerepeltem Londonban. Több mint 4 éve megismertem és meg is tartom életem szerelmét. És egy több mint 90 kilométeres teljesítménytúrán vettem részt. Mindez egyetlen, egyszerű módszernek köszönhető. Szeretném megosztani veled ezt a módszert, hogy te is ehhez hasonló lépéseket tehess a saját életedben. Ez egy 4 részes ingyenes videósorozat. Add meg a neved és az e-mail címed, és már nézheted is az elsőt.